Ma a felfedezés és az átalakulás rendkívüli utazására kalauzolom önöket. Gondolkodtál már azon, hogy egyes emberek miért vonzanak természetes módon mindent, amit csak akarnak, míg mások állandóan ugyanazokkal a körülményekkel küzdenek? A válasz közelebb van, mint gondolnád. Csukd be a szemed egy pillanatra. Lélegezzen mélyeket. Képzeld el, hogy az elméd olyan, mint egy termékeny kert, ahol minden gondolat, amit elültetsz, növekszik és kivirágzik a valóságodban. Neville Goddard, a 20. század egyik legnagyobb spirituális mestere pontosan ezt tanította nekünk. Tudtad, hogy ebben a pillanatban éppen te teremted meg a valóságodat a tudatod erejével? Igen, jól olvastad. Minden gondolatod, minden érzésed, minden elvárásod úgy alakítja a jövődet, hogy talán még nem is érted teljesen. De ma ez meg fog változni. Meg fogom osztani veletek Neville Goddard egyik legerősebb tanítását, egy olyan igazságot, amely képes teljesen átalakítani az életeteket. És nem felszínes változásról beszélek, mély és tartós átalakulásról beszélek. Ismered azt az érzést, hogy az élet elhalad melletted, és az álmaid még mindig messze vannak. Azt a gyötrelmet, amikor látod, hogy más emberek megvalósítják a vágyaikat, miközben te úgy tűnik, hogy a várakozás végtelen körforgásában ragadtál. Ez azért van, mert még mindig nem fedezted fel azt a titkot, amelyet Neville évtizedekkel ezelőtt megosztott veled. Egy olyan titkot, amely ma is ugyanolyan aktuális, mint annak idején volt. Képzeld el, hogy a tudatod olyan, mint egy erős mágnes. Minden, amire következetesen, érzelmekkel és meggyőződéssel összpontosítasz, bevonzódik az életedbe. Nem csak a tudatos gondolataid, hanem főként a belső állapotod, a legmélyebb elvárásaid határozzák meg, hogy mit tapasztalsz meg a valóságban. És itt jön a legizgalmasabb rész. Már is megvan minden erőd, amire szükséged van ahhoz, hogy átalakítsd az életedet. Ezt nem kell megszerezned vagy külsőleg keresned. Ez egy olyan erő, amely mindig is veled volt, és csak arra vár, hogy felébredj és tudatosan használd. Maradj velem a végéig, mert pontosan megmutatom, hogyan férhetsz hozzá ehhez az átalakító erőhöz. Egy egyszerű, de hihetetlenül hatékony módszert fogok megtanítani neked, amelyet már ma elkezdhetsz alkalmazni, hogy megváltoztasd az életed irányát. És ami a legjobb, gyorsabban fogsz eredményeket látni, mint gondolnád. Ez nem csak egy újabb előadás a pozitív gondolkodásról. Ez egy gyakorlati útmutató az univerzum egyik legalapvetőbb törvényének megértéséhez és alkalmazásához. Ahhoz a törvényhez, hogy amire a figyelmedet és az érzelmeidet összpontosítod, az elkerülhetetlenül megnyilvánul a valóságodban. Készülj fel egy átalakító utazásra. Az életed olyan módon fog megváltozni, amit még csak el sem tudsz képzelni, hogy lehetséges. És mindez most kezdődik, azzal a döntéseddel, hogy nyitott és fogékony maradsz erre az erőteljes tudásra. Most egy mély igazságot szeretnék megosztani veletek, amelyet Neville Goddard fedezett fel tanításaiban. A tudatosságotok az egyetlen valóság. Így van, minden, amit látsz, tapasztalsz és élsz, a tudatállapotod közvetlen tükörképe. Gondolkodj el ezen egy pillanatra. Észrevetted már, hogy egyes emberek látszólag állandóan vonzák a problémákat. Bármit is tesznek, valami mindig rosszul sül el. Míg másoknak megmagyarázhatatlan szerencséjük van, ahol minden természetesen folyik. A különbség nem a külvilágban van, hanem az egyes emberek tudatállapotában. Olyan ez, mint egy olyan ember, aki mélyen magában hordozza azt a hitet, hogy a pénzt nehéz megkeresni. Dolgozhat fáradhatatlanul, tehet mindent jól, de továbbra is pénzügyi akadályokba fog ütközni. Miért van ez így? Mert a tudatuk arra van programozva, hogy olyan tapasztalatokat hozzon létre, amelyek megerősítik ezt a hitet. De itt jön a leglenyűgözőbb rész. Abban a pillanatban, amikor ez a személy tudatállapotát, a pénz könnyen áramlik hozzám, változtatja, az egész univerzum átrendeződik, hogy ezt az új igazságot tükrözze. Hirtelen lehetőségek jelennek meg, kreatív ötletek születnek, és a kedvező helyzetek természetes módon manifestálódnak.
Olyan, mintha egy sötét szobában lennél, és meg vagy győződve arról, hogy nincs kiút. De amikor felkapcsolod a tudatosság fényét, rájössz, hogy az ajtó mindig is ott volt, pont előtted. Az egyetlen dolog, ami megváltozott, az az érzékelésed. Neville azt tanította, hogy minden tudatállapotnak megvannak a maga eseményei, tapasztalatai. Ha tudatában vagy annak, hogy jólétben élsz, a tapasztalataid a jólétet fogják tükrözni. Ha tudatában vagytok annak, hogy szeretve vagytok, a szeretet számtalan módon fog megnyilvánulni az életetekben. Gondolj arra, amikor szerelmes vagy. Hirtelen a világ szebbnek tűnik, a színek élénkebbek, és a lehetőségek mintha semmiből bukkannának elő. Nem a világ változott meg, a te tudatállapotod alakult át, és a külső valóság egyszerűen követte a példáját. Ha valóban megértenéd, hogy a tudatod teremti a valóságodat, mit változtatnál most a gondolkodásmódodon? Milyen tudatállapotot választanál? Mert, látod, nem ragadtál meg semmilyen állapotban. Bármikor tudatosan dönthetsz úgy, hogy megváltoztatod a belső állapotodat. Képzeld magad mozivetítőnek. A gondolatok, hiedelmek és állapotok, amelyekben élsz, a film, a külvilág pedig csak a vászon, amelyre a filmet vetítik. Változtasd meg a filmet, és a vetítés automatikusan megváltozik. Ez a kulcs, amit Neville adott nekünk. A jelenlegi valóságot csupán az uralkodó tudatállapotot tükörképe. És megvan a hatalmad, hogy bármikor megváltoztasd ezt az állapotot azáltal, hogy tudatosan választod meg, mit hiszel és hogyan érzel. Most pedig szeretném megosztani veletek az egyik legmélyebb igazságot, amit Neville Goddard tanított nekünk. Nem azt vonzod, amit akarsz, hanem azt, aki vagy. Ez a feltételezés törvénye, és ez a kulcsa minden valódi megnyilvánulásnak az életedben. Gondoljatok bele egy pillanatra. Hányszor fordult már elő, hogy valamire intenzíven vágytál, vizualizáltad, megerősítetted, de mégsem sikerült manifestálnod? Tudod, hogy miért? Mert megpróbáltál valamit kívülről befelé vonzani, holott a manifestáció valójában belülről kifelé működik. Mondok egy erőteljes példát. Valaki minden erejével kívánhat gazdagságot, készíthet akár látomástáblákat, megerősítéseket, de ha belülről továbbra is szegénynek érzi magát, szegény emberként viselkedik, szegény emberként gondolkodik. Találjátok ki, mit fog továbbra is vonzani. Pontosan, a hiány tapasztalatait. A valódi változás akkor történik, amikor a megvalósult vágyad állapotát veszed fel. Olyan ez, mint egy színész, akinek teljesen meg kell testesítenie a karakterét. Nem úgy tesz, mintha ő lenne a karakter. Addig vállalja ezt az identitást, amíg az természetessé nem válik. Neville szokta mondani, ahhoz, hogy teljesítsd a kívánságodat, fel kell vállalnod a teljesített kívánság érzését. Nem színlelésről vagy kényszerítésről van szó, hanem arról, hogy természetes módon beleéljük magunkat annak az állapotába, aki már megkapta, amit akar. Ha jólétet akarsz, kezdj el úgy gondolkodni, ahogy egy jóléti ember gondolkodik. Hogyan hoznak döntéseket? Hogyan viselkednek? Hogyan viszonyulnak a pénzhez? Ne csak a gondolataidban, hanem a mindennapi cselekedeteidben is vedd fel ezt az identitást. Adok 3 gyakorlati lépést, amit most azonnal alkalmazhatsz. Először is, azonosítsa a jelenlegi hiedelmeit azzal kapcsolatban, hogy mit akar. Legyen őszinte önmagához. Ha szeretetteljes kapcsolatot akarsz, mik a valódi hiedelmeid a szeretetről és a kapcsolatokról? Másodszor, tedd fel magadnak ezt az erőteljes kérdést. Ha már meglenne, amit szeretnék, hogyan érezném magam? Hogyan gondolkodnék? Hogyan viselkednék? És kezdj el ezekből a válaszokból élni, ne csak képzeld el őket. Harmadszor, és ez a legfontosabb, tartsd fenn ezt az új állapotot következetesen. Ez nem a vizualizáció elszigetelt pillanatairól szól, ez egy teljes identitásváltásról szól. Arról van szó, hogy ezt az új állapotot teljesen elfogadod, amíg a második természeteddé nem válik. Ne feledd, a jelenlegi valóságot csak annak a tükörképe, aki eddig voltál.
Ha más valóságot akarsz, először más emberré kell válnod. Nem külsőleg, hanem belsőleg. A feltételezés törvényének szépsége, hogy minden hatalmat a kezedbe ad. Nem kell megváltoztatnod a külvilágot, csak azt kell megváltoztatnod, hogy ki vagy belül. És amikor megváltozol, a külvilág természetesen alkalmazkodik a változáshoz. Szóval ne próbálj többé vonzani dolgokat. Kezdj el olyan emberré válni, aki természetes módon rendelkezik ezekkel a dolgokkal. Élj abból a helyről. Gondolkodj onnan. Érezz onnan. És figyeld, ahogy a valóságod elkezd átalakulni, hogy ezt az új énedet tükrözze. Gondoltál már arra, hogy minden, ami a világon létezik, valakinek az elméjében egy egyszerű ötletként kezdődött? Nézzetek körül. A mobiltelefonod, a házad, még ez a platform is, ahol engem nézel. Mindezek először képzeletként léteztek, mielőtt valósággá váltak. Neville Goddard mély igazságot tanított nekünk. A képzelet nem üres fantázia. Ez a megnyilvánulás első szakasza. Ez a jövő tervrajza. Amikor élénken elképzelsz valamit, szó szerint elülteted a jövőbeli valóságod magját. Gondoljatok Thomas Edisonra, amikor elképzelte a villanykörtét. Az emberek kinevették, azt mondták, hogy ez lehetetlen. De ő életben tartotta ezt a képet az elméjében, és ma el sem tudjuk képzelni a világot elektromos fény nélkül. Vagy gondoljunk ifjabb Martin Luther Kingre és az egyenlőségről szóló álmára. Ő nem csak vágyott rá, hanem megélte ezt az álmot a képzeletében, olyan intenzitással, hogy milliókat inspirált. De itt van a titok, amit kevesen értenek. Ez nem csak a vizualizálásról szól, hanem az érzésről is. Amikor elképzeli, hogy a vágya teljesül, érzni kell az érzelmeket, mintha már valóság lenne. Ha anyagi bőségre vágysz, érezd a vele járó biztonságot, szabadságot és hálát. Ha szeretetteljes kapcsolatot szeretnél, érezd a szeretetet, a kapcsolat örömét most. Végigvezetlek egy erőteljes gyakorlaton. Most csukd be a szemed. Lélegezzen mélyeket. Képzeld el az életed pontosan olyannak, amilyennek szeretnéd. Lásd a részleteket. Érezd az érzelmeket. Ha jólétet akarsz, lásd magadat, ahogyan élsz. Hogyan öltözködik? Hogyan jársz? Hogyan mosolyogsz? Milyen döntéseket hozol? Érezd, ahogy a magabiztosság, a bőség és a hála átjárja egész lényedet. Tartsd meg ezt a képet 60 másodpercig. Hagyd, hogy olyan valóságos legyen, hogy szinte megérintheted. Engedd, hogy tested minden sejtje ezzel az új valósággal rezegjen. Most pedig itt a kihívás, ami megváltoztatja az életedet. Csináld ezt minden nap. Ne órákon át, csak 60 másodperc intenzív, érzelmes képzelet. De következetesnek kell lenned. Olyan ez, mint a kertültetése. Nem ültetsz ma és nem felejted el. Naponta ápolni kell. És most jön a legizgalmasabb rész. Elkezdesz majd finom változásokat észrevenni az életedben. Először is az érzelmeidben, magabiztosabbnak, reményteljesebbnek fogod érezni magad. Aztán a cselekedeteidben. Elkezdesz természetesen úgy viselkedni, hogy az vonzza a vágyaidat. És végül a külső valóságodban lehetőségek fognak megjelenni, ajtók nyílnak meg, szinkronicitások fognak történni. Ne feledd! A képzeleted a legerősebb kreatív eszközöd. Ez a veled született szupererőd. Amikor érzelmekkel és következetesen képzeled el, szó szerint átprogramozod a körülötted lévő lehetőségek kvantummezejét. Használd tudatosan ezt az erőt. Használd céltudatosan. Használd minden nap. Mert ha megérted, hogy a képzeleted a valóság első lépcsőfoka, rájössz, hogy hatalmadban áll megteremteni bármit, amire csak vágysz. Valóban te vagy a sorsod építésze. Észrevetted már, hogy egyesek éppen akkor adják fel, amikor már éppen elérnék, amit szeretnének. Olyan ez, mintha elültetnének egy magot, de a virágzás előtti napon felhagynak a kert locsolásával. Neville Goddard egy mély igazságot tanított nekünk. Ahogyan a magnak is időre van szüksége ahhoz, hogy kicsírázzon,
úgy az új hiedelmeidnek és az új tudatállapotodnak is időre van szüksége ahhoz, hogy teljes mértékben megnyilvánuljon a valóságodban. Sokan lelkesen kezdik ezt az utazást. Vizualizálják, érzik, feltételezik az új állapotukat, de néhány nap múlva, amikor nem látnak azonnali eredményeket, kételkedni kezdenek. Olyan ez, mint amikor valaki elültet egy magot, majd minden nap továbbás, hogy lássa, nő-e, aztán soha nem fog. Az igazság az, hogy minden megnyilvánulás egy természetes folyamatot követ. Gondoljatok arra, hogyan nő egy fa. Először a maga sötétben csírázik ki, ahol senki sem látja. Aztán lassan kihajt a földből. És csak ezután, idővel és folyamatos táplálással nő fenséges fává. Megnyilvánulása ugyanezt a mintát követi. Amikor egy új tudatállapotot veszel fel, a változások először belsőleg kezdődnek. Lehet, hogy a külvilágban nem látsz azonnali eredményeket, de valami történik benned. Az érzelmeid megváltoznak, a gondolataid összehangolódnak, a viselkedésed természetesen alkalmazkodik. A titok az, hogy akkor is megőrizd az új identitásodat, amikor a külvilág még nem tükrözi a változást. Olyan ez, mint egy színész, akinek következetesen fenn kell tartania a karakterét, még a színfalak mögött is. Addig kell a kívánt állapotodból élned, amíg az nem válik második természeteddé. Neville azt mondta, addig kell kitartanod az új állapotodban, amíg olyan természetesnek nem érzed, mint a jelenlegi állapotodat. Olyan ez, mint a biciklizés megtanulása. Először nehéznek és mesterkéltnek tűnik, de a gyakorlással olyanná válik, amit úgy csinálsz, hogy nem is gondolsz rá. És itt van a legszebb dolog. Amikor ezt az új állapotot hittel és kitartással fenntartod, az univerzumnak nincs más választása, mint hogy átszervezze magát, hogy tükrözze az új valóságodat. Ez egy olyan biztos törvény, mint a gravitáció. Szóval, ha elkezdted gyakorolni az általam megosztott elveket, folytasd tovább. Ne add fel, ha az eredmények nem jelentkeznek azonnal. Éljetek tovább a megvalósult vágyakozás állapotából. Továbbra is érezd az érzéseket, hogy már megvan, amit akarsz. Legyél továbbra is az a személy, akivé válni szeretnél. Mert abban a pillanatban, amikor a legkevésbé számítasz rá, amikor abba hagyod az eredmények megszállott keresését, akkor fog a lehető legtermészetesebb módon megtörténni a megnyilvánulás. Olyan ez, mint az elalvás, minél jobban próbálod erőltetni, annál nehezebb lesz. De amikor ellazulsz és bízol, akkor természetesen történik. Ne feledd, az egyetlen felelősséged, hogy a belső állapotodat a vágyaddal összhangban tartsd. A hogyan és a mikor nem a te felelősséged. Az univerzum gondoskodik a részletekről, amíg megmarad a hitid és a kitartásod. Gondoltál már arra, hogy a szavaidnak mekkora hatalma van az életed felett? Nem csak azoknak a szavaknak, amelyeket másoknak mondasz, hanem különösen annak a két varázsszónak, amelyet minden nap magadnak mondasz, vagyok. Neville Goddard felfedte, hogy ezek a leghatalmasabb szavak az univerzumban. Amikor azt mondod, én vagyok, szó szerint programozod a sorsodat. Olyan, mintha a valóságot kódját írnád meg. Gondolj bele, minden alkalommal, amikor azt mondod, hogy fáradt vagyok, szerencsétlen vagyok, szegény vagyok, megteremted ezt a valóságot. Mintha szerződést kötnél az univerzummal. És az univerzum, mint hűséges szolgája, fáradhatatlanul azon dolgozik, hogy bebizonyítsa, igazad van. De most jön a legizgalmasabb rész. Ugyanezt az erőt használhatod arra, hogy megteremtsd álmaid életét. Amikor azt mondod, bőséges vagyok, egészséges vagyok, sikeres vagyok, elülteted az új valóságod magvait. Csináljunk most egy erőteljes gyakorlatot. Csukd be a szemed, lélegezz mélyeket, és mondd ki hangosan, bőséges vagyok. Erős vagyok. Én vagyok a valóságom teremtője. Érezd, ahogy minden egyes szó a tested minden sejtjében rezonál. Észreveszed, mennyire másképp érzed magad, amikor kimondod ezeket a pozitív igazságokat. Ez azért van, mert a tudatalattid nem tudja megkülönböztetni, hogy mi a valóságos,
és mi az, amit csak képzelsz. Egyszerűen elfogadja, amit érzelmi meggyőződéssel kijelentesz. Ezért használtak a nagy vezetők és látnokok mindig is erőteljes kijelentéseket. Martin Luther King Jr. nem azt mondta, hogy remélem, hogy van egy álmom, vagy szeretnék egy álmot. Ő meggyőződéssel jelentette ki, nekem van egy álmom. És ez a kijelentés megváltoztatta a világot. Ezért kérdezem tőletek, milyen szavakat használtatok a vagyok után? Áldozatnak vagy győztesnek nyilvánítottad magad? Korlátozottnak vagy korlátlannak nyilvánítottad magad? Mert, látod, az univerzum nem ítéli meg a kijelentéseidet. Egyszerűen csak parancsként fogadja el őket. A mai naptól kezdve kötelezd el magadat. Figyelj az én vagyok kijelentéseidre. Használd őket tudatosan és erőteljesen. Jelenjed ki, hogy mi akarsz lenni, ne pedig azt, hogy mitől félsz. Mert sokkal hatalmasabb vagy, mint gondolnád, és a szavaid az az ecset, amellyel a valóságodat feszt. Te vagy a történeted szerzője. Te vagy a sorsod megteremtője. És minden ezzel a két mágikus szóval kezdődik. Vagyok. Használd őket bölcsen, használd tudatosan, és nézd, ahogy az életed olyan módon alakul át, ahogyan azt soha nem is gondoltad volna. Most megosztom veled Neville Goddard legmélyebb titkát. Élj a végből. Ez az elv választja el azokat, akik valóban megvalósítják vágyaikat azoktól, akik csak álmodoznak. Tudod, mi a leggyakoribb hiba, amit az emberek elkövetnek? Azt mondják, ha látom, akkor elhiszem. De az igazság pontosan az ellenkezője. Amikor valóban hiszel, látni fogod. Gondolj valakire, aki szerelmi kapcsolatot szeretne manifestálni. A legtöbb ember megvárja, hogy a kapcsolat létrejöjjön, és akkor érezze magát szeretve. De azok, akik igazán megértik a megnyilvánulás törvényét, elkezdenek úgy élni, gondolkodni és érezni, mint valaki, aki már egy csodálatos kapcsolatban él. Olyan, mintha az életedről készült filmet néznéd. De ahelyett, hogy az aktuális filmet néznéd, úgy döntesz, hogy megváltoztatod a forgatókönyvet. Érzelmileg elkezded átélni az új filmet, azt, amelyik a beteljesült vágyaidat képviseli. Neville szokta mondani, az az érzés, hogy már megvan, amit akarsz, a megnyilvánulás titka. Nem arról van szó, hogy színlelsz vagy hazudsz magadnak. Arról van szó, hogy érzelmileg olyan természetesen éljük meg a megvalósult vágyak állapotát, hogy a tudatalattidnak nincs más választása, mint elfogadni azt új valóságotként. Csináljunk most egy átalakító gyakorlatot. Csukd be a szemed. Lélegezz mélyeket. Most képzeld el, hogy a legnagyobb vágyad már valóra vált. Ne csak vizualizáld. Érezd. Hogyan mozogsz? Hogyan mosolyogsz? Hogyan lélegzel? Milyen gondolatok járnak a fejedben? Ha anyagi bőségre vágysz, érezd a nyugalmat, hogy minden számlát ki van fizetve. Érezd az örömöt, hogy segíthetsz a szeretteidnek. Érezd a szabadságot, hogy a pénz miatt való aggódás nélkül hozhatsz döntéseket. Ha egészségre vágysz, érezd a vitalitás tested minden sejtjében. Érezd az energia áramlását. Érezd a hálát az erős, egészséges testért. A kulcs az, hogy ezt az érzelmi állapotot akkor is fenntartsd, ha a külső valóság nem változik. Olyan ez, mint egy színésznő, aki akkor is folytatja a szerepét, amikor nem forognak a kamerák. Addig éli a karaktert, amíg az természetessé nem válik. Nem kell megvárnia a megnyilvánulást ahhoz, hogy teljesnek érezze magát. Valójában a beteljesülés érzése vonzza a megnyilvánulást. Ez egy teljes paradigmaváltás. Ahelyett, hogy kívülről keresnél valamit, belülről teremtesz. És itt van a legszebb dolog. Amikor valóban a végből élsz, a megnyilvánulás olyan természetesen történik, hogy az már-már varázslatnak tűnik. A megfelelő emberek felbukkannak, lehetőségek adódnak, és minden úgy áramlik, mintha az egész univerzum összeesküdött volna a te érdekedben. Mert amikor a végből élsz, akkor már nem próbálsz valamit megtörténté tenni. Egyszerűen csak megengeded, hogy ami a tudatosságban már a tiéd, az megnyilvánuljon a fizikai világban.
Ezért kérdezem tőled, mire vársz, hogy elkezdj a végből élni? Mire vársz, hogy a megvalósult álmaid állapotában lakhass? Az új életed vár rád. És mindez azzal a döntéseddel kezdődik, hogy itt és most úgy élsz, mintha vágyaid már a valóságod lennének. Elérkeztünk a legfontosabb pillanathoz ebben a videóban, ahol minden, amit tanultál, tettekre változik. Ma olyan erőteljes igazságokat fedeztél fel, amelyek teljesen megváltoztathatják az életedet. Megtanultad, hogy a tudatod az egyetlen valóság, hogy minden, ami az anyagi világban létezik, először gondolatként, eszmeként, létállapotként kezdődött. Rájöttél, hogy nem azt vonzod, amit akarsz, hanem azt, ami vagyok. Felfedezted a képzeleted hatalmas erejét, és azt, hogy hogyan használhatod azt nem csak álmodozásra, hanem a valóságod megteremtésére. Megtanultad, hogy a kitartás és a hit a kulcsa annak, hogy fenntartsd az új állapotodat, amíg az természetes módon meg nem nyilvánul. Megértetted az én vagyok szavak átalakító erejét, és azt, hogyan programozzák a tudatalattidat arra, hogy megteremtse a valóságodat. És ami a legfontosabb, felfedezted, hogyan élj a végből, hogyan lakj a beteljesült vágyad állapotában, amíg az meg nem manifestálódik a fizikai világban. Most hadd tegyek fel egy kérdést. Érzed, hogy az energiád hogyan változott meg a videó kezdete óta? Látod, hogy a manifestációval és a valóság megteremtésével kapcsolatos perspektívád mennyire kitágult? Már nem korlátoznak a külső körülmények. Már nem vagy a véletlen áldozata. Te vagy a valóságot teremtője. Te vagy a történeted szerzője. És mától kezdve, ezzel a hatalmas tudással, minden eszközzel rendelkezel, amire szükséged van ahhoz, hogy álmaidat valósággá változtasd. De a tudás cselekvés nélkül csak információ. Ezért szeretném, ha most azonnal tennél valamit. Kommenteld le alább, hogy milyen korlátozó hiedelmet fogsz ma átalakítani. Milyen új állapotot fogsz felvenni. Milyen új történetet kezdesz elmesélni magadról. És ha ez a tartalom megérintette a szívedet, ha úgy érzed, hogy itt megtaláltad a válaszokat, amiket kerestél, nyomd meg a feliratkozás gombot most azonnal, és aktiváld a kis csengőt. Így nem maradsz le egyetlen új videóról sem a manifestációról és a valóság tudatos megteremtéséről. Ne feledd, sokkal hatalmasabb vagy, mint gondolnád. A tudatosságod isteni. A lehetőségeid korlátlanok. És most, ezzel a tudással semmi sem állíthat meg abban, hogy megteremtsd álmaid életét. Találkozunk a következő videóban, ahol még több erőteljes technikát tanítok neked, hogy felgyorsítsd a megnyilvánulásaidat. Addig is, tartsd emelkedett állapotban az állapotodat, és továbbra is légy a valóságot tudatos teremtője.